legyőzte a pokol, legyőzte a halál, legyőzte a sátán, akkor hogy ne győzné le azokat a gonosz sátáni erőket, ami a 64 vármegyét irányítja, ami a Jobbiknak a képviselők, ami a Gyöngyösi Mártonban van, mert én nem tudom őket csak természetes embernek látni, ők is szellemi emberek, de az ő szellemi forrásuk nem az Isten, hanem az Istennek az ellensége. Mert ha Istentől származna az ő szellemi erej, akkor szeretnék Izrael, áldanák Izrael, és áldanák Ábrahámnak a magját, áldanák a Bibliát, és nem az Adolf Hitlernek a Mein Kampf könyvét tanulmányoznák és népszerűsítenék, hanem ugyanazt tennék, amit mi. Ezt a könyvet népszerűsítenék, mert ezt áldozik testvéreimre. Áld meg kérlek, add meg, hogy Istennek a szelleme felszabaduljon rajtunk, és testvéleknek az ereje olyan erős legyen a Kossuth téren, hogy behatoljon a parlamenti gyűlés belvében, és ott maradandó változást eredményezzen a képviselőkben. Kérlek téged, hogy áld meg a felszólalókat, és add meg atyám a názáreti Jézus hatalmas nevében, hogy a rendezvény eredeti célja meg tudjon maradéktalanul valósulni, és egységesen nem csak kiállás legyen a neonáci eszmékkel szemben, hanem tettre kétszer menjenek el a tüntetésen résztvevők a maguk helyére, hogy utána országos méretű ellenállás alakuljon ki a Jobbikkal szemben, a neonáci eszmékkel szemben, antiszemitizmussal szemben, és olyan nemzetet támasztál, Uram, amely jövőben virágozni fog, politikai, gazdasági egyaránt jó fog uralkodni az embereken, a kapcsolatok normálisak lesznek, és a gyűlölködő emberek pedig meg fognak szégyenülni. Szégyeníts meg a mai napon, Uram, Gyöngyösi Márton, szégyeníts meg Novák jelölőt, szégyeníts meg az átkozókat, szégyeníts meg a Baltusz, Uram, kérlek tégedet, a názáreti Jézus nevében, harcoljál ezek ellen a gonosz emberek ellen, fereljél belül, ragadj ellenük kopját, lánkát, hogy a 35. Zsoltár mondja, és vezess, Uram, a te népedet, és vezess a jó szándékú embereket győzelemre, a gonosz és rossz fölött, a mi Urunk Jézus nevében. Amen! Ezért nem mondjuk le a városainkról, településeinkről, és különösen nem mondjuk le a magyar parlamentről, Budapestről, mert a magyar parlament nem az ördögé, tudjuk, hogy nagyon szeretné megszerezni, hanem foglaljuk le az Úr nevébe, hogy oda tisztességes, becsületes, emberbarát és Isten szerető emberek tudják beszélni. Nem legyen a jövőben helye a magyar parlamentnek, olyan embereknek, akiknek más tevékenysége nincsen, mint az, hogy emberek közötti kapcsolatokat megrontsák, egymást szembefordítsák, gyűlöletet keltsenek egymás lelkében, egymással szemben, valamint gyilkosokat akarnak ezekből kiképezni. Nem kell ez a tömeggyilkosokat termelő halálgyár. És jöjj, csodatevő Isten! Valóban tegyed a napot a csodák napjává! És új és nagy élő reménységet, világosságot azoknak az embertársainknak a szívében, akiket az elmúlt években ezek a gonosz emberek megfélelmítettek. Uram, bátoríts fel a zsidó barátainkrat, a zsidó közösségekhez tartozó embereket, hogy bátran álljanak ki félelem nélkül, hogy küzdjenek, harcoljanak velünk együtt, Uram, a szabadságért, a félelem nélküli életért, a normális életért. Kérlek téged az Úr Jézus hatalmas nevében. Gondold-e a Jobbiknak a társadalmi támogatottságát? Üzd ki őket a parlamentről. Osztasz őket, Uram! Sajnos gyakran a gonoszságot pozitív szavakkal próbálják az emberek leplezni embertársaik előtt, hogy félrevezessék őket. Így van ez a Jobbikkal. Az elmúlt a hétfőn is lelepleződött
hogy ez nem jobbik, hanem a legrosszabbik. Űzni akarják a zsidókat, ők is, mint az egyiptomiak. Űzni akarják a romákat, űzni akarják a hiteseket, és gonosz terveket tőnek, bosszújukat akarják kitölteni, és tudjuk nagyon jól, hogy erőszakos cselekményekre is készülgetnek, nem egyszer ma, de egyébként vannak, üldöztetnek kiképző táborokat,